Sok szeretettel köszöntök mindenkit! Az idei évben ismét ellátogattunk az esseni IPM kiállításra, ami a világ egyik vezető kertészeti kiállítása. Idén is számos újdonságot találtunk, amit elhoztunk önöknek ebben a kis videó összefoglalóban. Érdemes lesz velünk maradni, mert szó lesz például egy új típusú fóliáról és egy szintén új típusú öntözésfigyelő rendszerről. A kiállítás idén is hatalmas, Európa egyik vezető kertészeti kiállítása, és simán el lehet 2-3, de akár 4 napot is eltölteni úgy nézelődéssel, hogy a végére még mindig maradnak újdonságok. A 41. alkalommal rendezik meg az IPM-et, és tavaly 1400 kiállító és 36 000 látogató vett részt rajta. A kiállítók a világ minden részéről érkeznek ide. Természetesen többségében német, de nagyon sok holland és spanyol cég is képviselteti magát. Fontos megjegyezni, hogy több magyar kiállító is van. Itt vagyunk a Step System standjánál, ahol Filippel fogunk beszélgetni arról, hogy milyen újdonságaik vannak az idei évre. Hello Philip! It's nice to see you. Nice to see you again. What are some of the new products that you have this year? This year at IPM we present Climavi, Climavi City and Climavi Microclimate. Very nice system to measure soil moisture and temperature in different depths. Very innovative, nice young startup. Furthermore, we again have our 10-in-1 combi, so Combi 5000 as you know it, but including power measurement and DLI. It's proving very popular at the moment, which we are of course very happy about. And yeah, other than that, we still have our trusted Lasa Agro system here and the other products that you all already know. You also assisted some research, I heard. And it's also presented here at the fair. Exactly, it's presented at the special area for cannabis research, where we supported with a Phytomonitoring system, a tool used by researchers mainly to check the effects of different substrates, different fertilization on a specific species of plant. In this case, cannabis sativa. We are here with our demo unit of our Phytomonitoring system. A very useful tool for research projects and universities most of the time to simply check, for example, the effects of different substrates, different fertilizers or nutrient solutions on the plant. We do this by measuring a multitude of parameters on the plant, for example, the CO2 exchange. To determine the efficiency of the photosynthesis. We measure PAR, so photoactive radiation, we measure leaf temperature, we measure leaf wetness, and all these data points, they give us a nice idea how different substrates, how different fertilizers are used by the plant, and yeah, very useful tool for researchers. Harald will shortly introduce the project and our role in it, and demonstrate some modern sensor systems basically used in cannabis production. All right. The booth is looking a lot different this year, as you can see. I think it's very nice. Thank you. So you are having a new logo, a new look, a new website. Exactly. After 20 years we felt it would be nice to change things up a little bit and to give Step Systems a little more modern touch. And I'm very happy that we have it now basically complete with our new website, which you can of course check out at www.stepsystems.de. Also the new logo, new brochures, and obviously new booth design. Very happy that it all worked out in the end, and all just in time for IPM. Yeah, perfect. Thank you very much. You're welcome.
Climaviről már volt szó a Step System standjánál, de most kérdezzük a fejlesztőket arról, hogy mi is ez és hogyan is működik. Szia! Szia! A Climavi szenzor, amit mi építettünk, az itt különleges, mert mi 3 különböző mélységben tudjuk mérni a nedvességét és a hőmérsékletet a földbe, és az mind egy szenzorban van. Szóval ezt a szenzort egyből be lesz téve a földbe, és akkor rögtön mind a 3 mélységben lehet azokat az információkat mérni. Ami még szintén különböző az, hogy itt mindig a szenzornak a 2 oldala közt van a föld, ami benne van a talajba, és a mérés mindig azon a földön keresztül történik. Szóval ez nincs úgy, hogy csak a felületen egy szenzortól lesz mérve a nedvesség, hanem tényleg a föld, ami ott van a talajban, az lesz itten próbálva. Az a különbség. És a behelyezéséhez is úgy tudom, hogy van egy lemezetek, amit le kell tenni, és ez segít arra, hogy utána a szonda be legyen ütve a talajba, hogy ne kerüljön levegő a szonda mellé. Igen, szóval az installáció az úgy működik, hogy van nekünk vasból szintén egy szenzor, vagyis egy darab, ami úgy néz ki, mint egy szenzor, azt beössük a földbe, kivesszük, és utána a 2 lyuk, ami keletkezik, oda pont be lehet tenni ezt a szenzort. Mondom, a legnagyobb előny abban az, hogy a talaj nem lesz módosítva, nem lesz átkeverve, szóval úgy, ahogy tényleg a környezetemben van a talaj, úgy lesz próbálva. És ez a szonda, ez mihez csatlakozik? Látom, itt van egy nagyon-nagyon szép kis ház. Mesélj erről egy kicsit. Igen, szóval különböző típus szenzorokhoz lehet ezt oda kötni. Az egyik például ez az a Climavi City. Ennél az úgy működik, hogy itt fent van 2 napelem, az a 2 napelemmel fel tudod tölteni megint az akkumulátort ebbe a zondába, és ez be lesz építve a szenzor mellett. És például a városba, vagy szituációkban, ahol fontos az, hogy nem áll valami ki a földből, akkor lesz mindig ez a verzió használva. De szintén van nekünk egy más verzió is, ami a föld fölött tudja a hőmérsékletet, a nedvességet a levegőtől, és a világosságot is mérni. De mondom, ez a verzió az tényleg arra van, ha egy városba, vagy különböző szituációkban, ahol sok emberek vannak, kell egy találmány, ami nem látszik olyan jól. Illetve van egy harmadik verzió, ami pedig egyáltalán nem látszik. Az is igaz, igen. Hogyha olyan helyre kell tenni, ahol ez mondjuk esetleg nem dekoratív, vagy mondjuk vagyonvédelmi szempontból, akkor azt teljesen el lehet ásni. Igen, az a harmadik verzió, az aztán, megmutatom itt, az aztán teljesen be lesz építve a föld alá. Ez egyszerűen egy normális kicsi box, be lesz téve a föld alá, utána nem látszik, és innen is az adatok át lesznek utalva. Az egyedüli különbség az, itt egy idő után, 5 év után az akkumulátor ki kell cserélni, mert kimerül. Az akkumulátor az mind a 2 eszköznél küld egy jelzést, amikor cserélni kell, ugye? Igen, de ennél a verziónál persze a napelemet normálisan feltölti, ha pedig le van takarva, lapikkal, vagy földdel, vagy különböző dolgokkal, akkor is jön egy üzenet, hogy figyelem, most már lassan kezd megint az akku gyengebb lenni, kéne valamit csinálni. Tehát ezek IoT eszközök internetre töltik föl az adatokat gyakorlatilag, és akkor egy applikációból lehet őket nézni, hogy mondjuk melyik területen milyen a nedvességtartalom a 3 különböző mélységen. Igen, az pedig nagyon fontos, az adatokat mi tudjuk vizualizálni, de szintén egy API-n keresztül is le lehet tölteni, egy más lehetőségbe is vizualizálni, itt nagyon sok lehetőségek vannak, igen. Tehát beköthető abszolút más rendszerekbe is a maga a szenzor. Igen. Ez nagyjából az egész szisztém, igen. Szuper, itt jobban látható az applikáció, hogy hogyan is néz ki valójában. Mesélsz nekem erről egy kicsit? Igen, persze. Szóval mi az információkat, amit mi összeszedünk ezekkel a nedvességi szenzorokkal, ki tudjuk mutatni egy applikációba, itten egy okostelefonon, de szintén is egy normális weboldalon, és itten a legfontosabb információ az, hogy rögtön egy térképen lehet látni, hogy mi a helyzet ott a környezeten. Szóval egy zöld folt, vagyis mindegyik folt itt az jelenti, hogy ott van egy szenzor, egy érzékelő a földbe, és a zöld szín azt jelenti, hogy itt minden rendben van, itt nem kell öntözni, sárga azt jelenti, hogy már lassan kezd kiszáradni, és piros azt jelenti, hogy itt már tényleg kéne öntözni, mert lehetséges az, hogy a növény ettől elromlik. Ugye látható itt az applikációban, erről beszéltünk, hogy a csapadékot is például itt lehet látni, hogy alakult. Ugye a képen a szürke pottyök azok az állomások, amelyiken időjárás állomás is van. Ez milyen paramétereket tud figyelni? Ott mi még tudjuk mérni a csapadékot és a szélirányt, meg széllökést.
Szóval, és ahhoz még persze megint hőmérséklet, nedvesség a levegőbe és világosság. És azokon a területeken, ahol mondjuk nincs elhelyezve olyan eszköz, amiben időjárás állomás is van, ott mi történik? Szóval ott nekünk van a háttérben is egy API, amit mi használunk arra, hogy ottan legalább adatokat kapjunk, amik ki lesznek számolva. Szóval az a lehetőségünk is van. Szóval nem muszáj vásárolni egy olyan állomást, nekünk vannak adatok is egy szerviztől. Ugye a szonda az 3 különböző mélységben tudja mérni a nedvességet is, meg a talajhőmérsékletet, és tök jó, hogy ez itt megjelenik ugye magában az applikációban is. Igen, szóval mi úgy csináljuk, hogy mi színek szerint mutassuk meg, hogy milyen magas a nedvesség, és ott mindig a zöld, sárga vagy piros színt használjuk. Persze, hogy melyik értéknél lesz ez a szín kijelölve, azt mindig be lehet állítani mindegyik szenzornak, de mi ezt azért csináltuk így, hogy rögtön egyből lehet tudni, hogy hova kell menjek, mi a helyzet, nem kell először megérteni grafikonokat, hogy milyen magas most a nedvesség, hanem itt rögtön egyből lehet látni, hogy mi a helyzet. Melyik a legjobb felhasználási terület ennek az eszköznek? Szóval mondtam már, hogy legtöbbször városokban használjuk, és ottan mindig kisebb fáknál, vagy fiatalabb fáknál, mert azok, ha frissen lesznek ültetve, akkor eléggé kicsik, míg a gyökrek nem vannak annyira kitágulva a föld alatt, és azért fontos azokat öntözni. De persze, ha egy városban sok különböző hely van, ahol vannak új fák, meg növények, nem lehet tudni, hogy melyikhez kell mikor menni. Szóval emiatt ezekkel az eszközökkel mi meg tudjuk mondani az öntözőknek, hogy mikor kell melyik fához menni, és szintén is, hogy hol van a legnagyobb stressz a növénynek, hogy azt ne kelljen újból ültetni, azért mert kiszárad. És a másik, ami pedig ott van, amit majd megmutatunk videóba, az pedig spárgához ajánlott, ugye? Igen, például. Szóval ott, ahol a környezeti hőmérséklet, vagy a levegőnek a hőmérséklet, meg a nedvesség is érdekes, például ha keletkezhet fagy, akkor van az a verzió, ami a föld fölött is tudja mérni ezeket az információkat. A spárgánál érdekes, de szintén krumplinál is, ami például márciusban vagy április néha elromolhat a fagy miatt, ott is ez egy érdekes találmány. Mert ott mindig kapsz egy üzenetet, ami mondja neked, hogy most a veszély nagy fagynak, most kéne valamit csinálni. És ez a rendszer már működik is, ahogy mutattad nekem Berlinbe, több mint 500 helyen van ez az eszköz telepítve. Igen, nem csak Németországban, külföldön is, Magyarországon, Nádútváron, Debrecen közelében is például vannak nekünk már szenzorok, szóval mi tudjuk, hogy működik külföldön, és örvendünk arra, hogy mi máshol is használjuk. Szuper, nagyon szépen köszönöm a bemutatót, ezek az eszközök pedig Magyarországon elérhetők nálunk az Agrocontrolnál. A ROVERO az idei évben is újdonságokkal érkezett az IPM kiállításra, és itt van velem Jan, aki be fogja mutatni ezeket az újdonságokat. Hello Jan! Hello, good morning. Good morning. Thank you for taking the interview with me again. No problem. So I hear you have some new innovations this year again. Yeah, that's right. The innovation what we have is in the polyfilm range. We have now added to our program a self-ventilating polyfilm. That's a polyfilm with a perforation with holes in it, so the hot air, where the hot air can go out. And on the top of that, we made a kind of a waves to prevent that the rainwater can come in. So you have a natural ventilation inside your greenhouse. What you see here is the Vento film. This is the part with the perforation and with the waves on the top. The perforations are laying at the inside of the greenhouse. This is your inside. The holes, and the outside are the waves which are sealed on top of it. The width of the perforation is 1.2 meter. So it's laying on your house like this, in that direction. So this is laying on the ridge, and this side is going to the bottom of the right side and to the bottom of the left side. So it's laying in the top. The rainwater goes down.
And this can go on any tunnel, right? Yeah, that's right. Actually, what we see that it's a kind of replenishment of a top move for rich ventilation. Yeah, when you have it's more for the simpler tunnels where you have no ventilation or only ventilation at the side, but the hot air is still in the middle of the greenhouse in the top. You can ventilate that. And what prevents the rain from coming in? Yeah, on top of that, there's a kind of a wave sealed on the polyfilm. So let's say when the tunnel is warming up, you get kind of thermic in your greenhouse, so the hot air is going up. The waves are going open, so the hot air can go out through the holes. And because the holes are the waves are running in the left and the right position to the bottom of the house, the rainwater is flooding away from the holes, so it cannot come in. So, and if the weather is cold, then it also closes automatically, right? And when it's cold or in the night, the waves are closing, so you're not losing temperature. Let's say the temperature stays the same in the night as with a normal polyfilm, and the advantage you have in the day when the tunnel is warming up, you get a lower temperature. And when it's closed, it has similar qualities to like a single film, right? Yeah, that's right. The polyfilm has is UV resistant, anti-condense, thermic, like the normal polyfilms. The perforation and the waves are added to the film. Okay, and it can be put in any profile, which can hold single film, right? Yeah, it can be put with the same inserts and profiles as we do with our normal film. And also on the simple tunnels where you have these tension wires over the film to keep it on the structure, it can be done the same. Yeah. And what are the available width? Yeah, at this moment, our supplier is making it up to 9.2 meter. But we know from the market, especially in the soft fruit market, the demand is for bigger rolls, 12 meter, 12, 14 meter. And our supplier is coming up with a wider polyfilm later this year. They said before the summertime. Then we have also the wider polyfilms. This product is perfect for people who have, for example, cherries or other fruit plantations. Yeah, that's right. We think especially in the soft fruit industry, but for the cherries, the raspberries, strawberries, I think that's a good market for that. Mostly the growers are working with simple tunnels, cost-wise, but you have always the problem in the summertime that hot air stays in the tunnel, and we think this polyfilm is good for the new tunnels, but also for the replenishment market. If you want to reclad the houses, that they can work with the Vento for them. And also it's not as expensive as having a top move or other sorts of ventilation. Yeah, that's right. It's if you compare it with the normal price for the polyfilm, it's about 20-25% more expensive than a normal polyfilm. That's very good compared to like having a motor, and it's basically all automatic because it's temperature controlled. Yeah, that's right. Yeah, and with a rich ventilation, you need indeed what you say, the motor. You need a frame. You need the rack and pinion system, the drive shaft, the switch box, and you save all that money. Sounds very good. Thank you. How was last year with ROVERO? The first 40 houses were built in the United States. Do you have any feedback from the growers about the Horti house? Yeah, that's right. It's everybody is happy with the system. They like the system, the way of cladding the house. You can do it safe. You can do it from the inside. We've also sold a project now in Holland. Also the first one what we are going to do complete. We are starting with the foundation works next week, and we also did a renovation on an existing house. We put out off the roof and we put a Horti house roof on top of that. So that's also possible. If the foundation is sturdy enough, then you can put on the Horti house system as a retrofit. Yeah, if the existing house is strong enough with a trolley construction and the standard bay width, we can amend it. Yeah. Sounds good. Yeah. Thank you very much for your time. You're welcome. And enjoy the fair. I will do that. Thank you. Köszönöm a figyelmüket, hogyha kérdésük van, akkor írják meg a komment szekcióba, vagy írjanak nekünk az info@agrocontrol.hu e-mail címre. Agrocontrol. A hatékonyabb termelésért már 20 éve.